Ebben a rövid videóban azt fogom bemutatni, hogy hogyan használható a koincidencia módszer radioaktív izotópok aktivitásának a meghatározására. Először bemutatom általánosan a módszert, utána pedig egy konkrét példán keresztül, hogy én hogyan mértem meg egy vizsgált minta aktivitását. Itt elsősorban a kobalt 60-as tömegszámú izotópjáról fogok beszélni. Ennek látható a bomlási sémája a jobb oldali ábrán látható. A koincidencia módszernek feltétele az, hogy egy alfa vagy béta bomlást követően két gammafoton gyors egymás utánban sugárzódjon ki, ahogy az atommag a gerjesztett állapotokból lekerül a stabil állapotba. Ez itt ugye teljesül a kobalt esetén, ráadásul a két gammafoton energiája közel is van egymáshoz, ez számunkra kedvező. Mivel a gerjesztett állapotokon különböző a spin, így aztán az impulzus momentum megmaradás miatt a két foton között szögkorreláció lesz megfigyelhető sok esetben, például a kobalt esetén is. Ebben az esetben hát elektrodinamikai kvadrupol, illetve dipol sugárzásokkal analóg módon levezethető ez az eloszlás függvény. Ahhoz, hogy az aktivitást meghatározzuk, két detektorra van szükségünk, amelyen mérjük az oldalági beütéseket, illetve a koincidencia beütéseket, tehát amikor egyszerre mind a két detektorban elnyelődik egy-egy foton. Hogyha egy A aktivitású mintával T ideig mérünk, illetve eta I-jével jelöljük a detektorok hatásfokát, ahol ez az eta I az IED detektorban a j. foton detektálási hatásfoka, akkor így fejezhetjük ki ugye az oldalági beütéseket. A koincidencia beütéseket pedig szintén az itt látható módon, ugye ez onnan ered, hogy kétféleképpen kaphatunk koincidenciát, vagy az első foton az első detektorban, a második foton a második detektorban jelölik el, vagy pedig fordítva. Hogyha az itt látható n1/n2/nk hányadost képezzük, akkor megjelenik az itt látható tag, ami kettőre egyszerűsödik, ha azt a közelítést használjuk, hogy a két detektorban a különböző energiákon a hatásfokok aránya az nagyjából egy. Tehát kb. Ugyanolyan a hatásfok a két energián. Ez ugye a kobalt esetén azért egy nagyon jó közelítés, hiszen közel vannak egymáshoz ezek az energiák, tehát a hatásfokok is hasonlóak. Így egy rendkívül egyszerű alakra jutunk, tehát az abszolút aktivitást ki tudjuk fejezni, hogyha az oldalági, illetve a koincidencia rátákat meghatározzuk, viszont ez csak akkor alkalmazható, hogyha nincsen szögkorreláció a két foton között, hogyha van, akkor ezt utólag korrigálnunk kell. A hatásfok korrekció is egy sok esetben lényeges lépés, ugyanis nem mindig áll fenn az, hogy a két hatásfok közel van egymáshoz. Ekkor általánosan képezhetjük ezt a lambda kappa 1 kappa 2 függvényt, ahol a kappa 1 és kappa 2 jelöli a két detektorban a hatásfokok arányát. Ennek a kettőtől vett relatív eltérést ábrázolt, mint jobb oldalon. Látható, hogy ha megegyeznek a hatásfokok, tehát mind a két arány 1, akkor nem térünk el a kettőt, ugye ezt várjuk. Én az esetemben megvizsgáltam két detektornak a hatásfok arányát, ugye a két energián, és azt kaptam, hogy ebben az esetben a kobalt két energiáján ez egy 0,42%-os korrekció, tehát így jó közelítés a kettő, de még tudunk ennél pontosabb korrekciót adni. Végeztem 3 mérést összesen, koincidencia mérést, véletlen koincidencia mérést, illetve háttérmérést. A koincidencia mérés során megmértem a korábban már feltüntetett rátákat. A véletlen koincidencia mérésnek a lényege, hogy elcsúsztatjuk a két oldalági jelet egymáshoz képest, hogy a valódi koincidenciákat biztosan érzékeljük, csak azokat, amik véletlen koincidenciák, ez ugye azt jelenti, hogy két különböző bomlásból származó fotonokat detektálunk egyszerre a két detektorban, tehát nem ugyanabból a bomlásból. Háttérmérésnek pedig az a lényeg, hogy a különböző háttérben található radioaktív izotópok járulékát is kiszűrjük. Így a már korábban mutatott összefüggéssel ki tudom számolni a mért aktivitást, azonban ez még a szögkorrelációs korrekcióra szorul, de ezt ebben a videóban már nem fogom bemutatni.